Valószínűleg hallottál már Neville Goddardról, de ha nem, az sem gond. De ki is volt ő valójában? Ő a modern teremtés atya, a 20. század egyik legnagyobb látnoka. Ő volt az, aki rájött, hogy az életünket nem a véletlen és nem is a sors irányítja, hanem egyetlen dolog, a saját képzeletünk. Ha valaha hallottál már a vonzás törvényéről, tudd, hogy az alapok tőle származnak. De ő nem csak elméleteket gyártott. Egy olyan radikális módszert tanított, amivel hétköznapi emberek a semmiből építettek birodalmakat. És ma pontosan ezt a módszert fogom átadni neked. Van egy hiba, amit szinte mindenki elkövet az elején. Mégpedig az, hogy azonnal bizonyítékot akarnak. A szemeddel akarod látni, a kezeddel akarod megfogni, mielőtt elhinnéd. De a teremtés nem így működik. A titok nem az akaraterőben van, nem a küzdelemben, hanem egyetlen dologban. A belső mozgásban. Hogyan érezd azt, hogy gazdag vagy, ha a számlád üres? Hogyan érezd a szerelmet, ha egyedül ébredsz az üres ágyban? Neville rájött, hogy a kulcs a tudatunk mozgatása. Figyelj, ha Budapesten vagy, de Londonban akarsz lenni, oda kell utaznod, igaz? A vágyaddal ugyanez a helyzet. Ha a hiány állapotában vagy, lélekben át kell költöznöd a bőség állapotába. Mutatom a gyakorlatot, amit Neville a mentorától, a titokzatos etióp misztikustól, Abdullahtól tanult. Figyelj jól, mert zseniálisan egyszerű. Neville minden nap leült a nappaliában a fotelébe. Becsukta a szemét, eljátszotta fejben, hogy kimegy az előszobába, a telefon mellé. A teste a fotelben maradt, de a tudatával átment a másik helyiségbe. És onnan az előszobából belső szemeivel visszanézett az üres fotelre, ahol a teste ült. Ezt addig csinálta, amíg érezte a telefon hűvös tapintását, érezte az előszoba illatát. Ez a belső mozgás. Nem csak gondolt a helyre, hanem onnan gondolkodott kifelé. Most próbáljuk ki ezt együtt. Csak egy percre. Hunyd le a szemed. Képzeld el, hogy átmentél a szomszéd szobába, vagy a konyhába. Ne lásd magad kívülről, mint egy moziban, hanem legyél ott. Érezd, ahogy ott állsz. Milyen a padló a lábad alatt? Milyen tárgyak vannak melletted? Nyújtsd ki a kezed gondolatban, és érintsd meg az asztalt vagy a falat. Érezd, hogy szilárd. És most a legfontosabb lépés. Onnan, a másik szobából gondolj vissza arra a helyre, ahol a fizikai tested most ül. Látod? Most már távol van tőled. A falak elválasztanak tőle. Te már nem ott vagy. Te már itt vagy. Érezted ezt a finom kattanást az elmédben? Ez a belső mozgás. Elmozdultál térben és időben, anélkül, hogy egy tapottat is léptél volna. Nyisd ki a szemed. Ez nem csak játék a térrel, ez a teremtés alapja. Ha ezt meg tudod tenni egy szobával, meg tudod tenni az életeddel is. Ha szegénynek érzed magad és a gazdagságra gondolsz, a gazdagság távol van. De ha alkalmazod a belső mozgást, és lélekben átköltözöl a gazdag énedbe, ezt tedd meg ma este elalvás előtt. Ez az álmos, félálom állapot a kapu. Lépj be a vágyadba. Érezd az erőt, a szerelmet, a bőséget. És aludj el ebben a szobában, ebben az új valóságban. De vigyázz, van egy hiba, amit a legtöbben elkövetnek. Gondolj egy elültetett magra. Ha elültetsz egy magot a földbe, nem ásod ki minden reggel, hogy megnézd, növekszik-e már, ugye? Mert ha kiásod, elpusztul. Ugyanez igaz a vágyadra is. Ne, keresd a jeleket. A külvilág csak egy visszhang, egy tükör. A tükör nem tud mosolyogni, ha te nem mosolyogsz bele. A fizikai világ követni fogja azt, amit belül igaznak érzel. Nincs más választása. Te vagy az építész. Ma este ne csak álmodozz. Mozdulj meg belül. Költözz át az új életedbe. És hagyd, hogy a világ utánad menjen. Ha tetszett ez a technika, és ma este kipróbálod, jelezd egy lájkkal. És ha készen állsz, írd le kommentben a mai megerősítésedet. Belül már ott vagyok. Ezzel pecsételd meg az elhatározásodat. Hagyd lássa az univerzum, hogy nem csak reménykedsz, hanem tudsz. Találkozunk a következő videóban. Áldás kísérjen!